Nem tudom, emberek valamiért nem szokták ezt megmondani, hogy betegek. Ugye én meg ezt egy baromságnak tartom, hát miért ne mondjam meg, hogyha megkérdezik, hogy mi bajom van, miért ötölják, hatolják, meg szoktam, nem szoktam hát különösebben részletezni, de nem is titkolom el. Azt látom, hogy azért úgy távol maradnak emberek, mert mi a fenéről beszélgesek, én abszolút megértem, és nem haragszom rájuk. Most hát hogy vagy, azt se kérdezheti meg úgy, hogy vagy, mert lehetetlen választ kap rá, mit tervezel, nincs miről beszélni valakivel, aki haldoklik, hát ezt egyszerűbb tafintatosan elkerülni. Percel Tamás országirányító családok leszármazottja. Elismert pszichológus, több tudományos társaság elnöke, egyúttal sikeres üzletember. Mindezek mellett cégek, politikusok, bankárok tanácsadója volt. A halál nem engedte megöregedni. Végső számvetésében beszélt arról, amit hazánk utóbbi évtizedeiről gondolt és tudott. Centiméter hosszú, viszonylag erős beszűkülés a nyelőcsőben, a gyomorszáj közelében, és afölött meg van egy kiöblösödés. Ugye, és ez azt a kellemetlen szituációt eredményezi, hogy a étel, amit lenyelek, az ebbe a kiöblösödésbe fölgyűlik, és egy idő múlva ilyen fulladási tünetekkel járóan jelzi, hogy a lift megtelt. Ezt valamelyest tudom ellensúlyozni, hogyha egy órával az étkezés előtt beveszek 2 nosfát, segédeszközök nélkül már nem tudok rendesen enni. Különösen akkor nem, ha nem egyedül vagyok. Ugye az, hogy meg van bénulva a fél arcom, ezért az étel időnként, a leves visszafolyik a számból, hogy nem tudom mozgatni, ugye ezt az oldalt, ezért az étel itt fölrakodik, mint egy hörcsögnek, azt valahogy onnan ki kell kalamolnom. Hát ez társaságban mondjuk nem különösebben szokásos manőver. Hát kénytelen vagyok ezt csinálni, ez biztos, hogy zavar, vagy hát feszélyez a többiek miatt, akiknek ez nem lehet egy boldogság. Ez egy nagyon személyes dolog a halál. Tehát a halál közeliséget is nehéz más emberekkel megosztani, hogy valaki ne érezze magát kellemetlenül. Nem könnyű azokkal az emberekkel sem, akikhez nagyon közel állunk, tehát a szeretteink, és azoknak meg fájdalom. Ugye az embernek bűntudata támad, hogy fájdalmat okoz azoknak, akiket szeret, avval, hogy meghal. Tehát jobb eltávolodni, és egyedül elvégezni azt, amit el kell végezni. Hogy képzeli el a halálát? Nem tudom, nem szívesen gondolok rá. Nem félek az utolsó időszaktól, félek attól, hogy... Gondolja, hogy tudja, hogy az utolsó időszak? Hát mindegy, hogy tudom, vagy nem tudom. Van egy időszak, ami már olyan nagyon nem méltó az emberhez, amikor már amikor azt hiszem, Vörös Sándor mondta, hogy a sejtek élni akarnak. Tehát amikor már csak élettani szinten, vegetatív szinten harcol halál ellen, az borzalmas lehet. És nem szívesen gondolok rá. Elsősorban a feleségemmel való együttlét, ez nagyon fölértékelődött, tehát mindig is szerettem vele együtt lenni, de most borzasztó korlátozott az idő.
Most együttlét emberekkel, nem csak elsőbb a feleségem, nem csak vele, emberekkel, akiket szeretek, akikkel jól érzem magam, az nagyon fontossá vált, mert tudom, hogy lehet, hogy már nem sok alkalom van rá, vagy egyáltalán nem lesz alkalom. Semmi reményt nem lát, nem is kapaszkodik reménybe? Nincs. De ez nem azt jelenti, hogy föladta? Semmilyen orvosi vélemény, jelzés nincs, amelyik a legkisebb reményt adná. Akkor mi az ördögöt adtam én fel? Tudomásul veszem azt, amit közölnek velem. És amikor az orvosok azt mondják nekem, a kezelő orvosaim, hogy nézze, hát ugye maga is tudja, hát akkor nyugodtan kimondhatjuk, mi magát nem tudjuk meggyógyítani. Mindent megpróbáltam, mindent körüljártam, nem voltam még a szlovák szellemsebésznél, meg a kis Kukutyini boszorkánynál. Mindenki kihátrált ebből, és mindenhol ezt a jelzést kapom. Hát amellett látom, tudom, emberek halnak meg, itt egyik vadásztársam. Hol találkozom vele? Fönn a Shaolin kolostorban egymás mellett áztattuk magunkat a csodavízben. Ezelőtt 5 hónappal. Hasonlóan Rákótosan már 3 héttel ezelőtt eltemették. Karinti egyszer írt egy humoreszket arról, hogy a költők csak a lelki fájdalmakat respektálják, és a honfibút és a szerelmi bánatot, és nem tudom, még felsorol egy párat, ő is azt gondolt, ez így van, amíg nem volt Hexenschuss-a. Nagyon meri ajánlani a költőknek, hogy egyszer próbálják ki, mert ahhoz képest az, hogy a barna kislány elhagyta, az felejthető dolog. Na most ezben van igazság, tehát általában szívesen mondanám azt, hogy a lelki gyötrelmek, a nagyobbak, ez ugye elegánsabb is, meg emlékeztem is, amikor belém áll a fájás, úgy igazán, vagy a hányinger, vagy a mit tudom én, akkor nem úgy érzem, akkor szívesebben boronganék az elmúláson is, azon, hogy ez volt az utolsó tanévnyitóm, ahelyett, hogy öklendezek, úgyhogy nem kapok levegőt. Mióta jár ide erre? 11 éve körülbelül. Régen előfordult, hogy egész éjszaka, tehát estétől reggelig kint voltam a lesen. Télen is. Mi a szép a vadászatban? Nem tudom. Ezt nem lehet megmagyarázni valakinek, aki nem vadászott. Szóval ez olyan reménytelen vállalkozás. Mindenfélét lehet róla mondani, csak éppen a lényeget nem lehet vele kifejezni. Mikor minek van szezonja, tehát nem egészen rajtam múlik, hogy mire vadász. És ilyen érmes találatai voltak? Hát egy pár az is van, ilyen gímből is, dámból is, őszből is. De azt hiszem, hogy az egyet itt lőttem Tigalba, egy bronzérmes gímszarvas, tehát egy gímbikát, azt itt lőttem.
Én szeretem az erdőt, szeretem a csendet, szeretem azt a helyzetet, amikor csak a kis zajokból, roppanásokból lehet gyanítani, hogy merre járnak a vadak. Szeretem ennek a várakozásnak az izgalmát. Amit igazán szerettem, az éjjel járni az erdőben. Cserkészni. Hogyha jó holdfény van, akkor éjjel ugyanúgy tud az ember körül, majdnem ugyanúgy tud közlekedni, mint nappal. Ha megtanulta és megszokta. És az tényleg egy izgalmas dolog. Együtt járni a vaddal, kitalálni, hogy merre megy, és hogyan lehet elébe vágni. Az jó. Volt egy őzvak, akihez, és szándékosan mondom, hogy akihez és nem amihez, leutaztam vagy 6-szor, mire megtaláltam. Tudtam, hogy kicsoda, láttam is, mindig sikerült neki kijátszani engem, és hatodik alkalommal sikerült elejteni, tehát az már egy személyes kapcsolat volt vele. Ezek a szép vagy érdekes dolgok. Ő egy domb oldalban tanyázott 2 sutával, és 5-ször csináltam meg azt, hogy alulról megpróbáltam eljutni hozzá, mindig riasztottak a suták, és mindig elment. És 6-szor akkor vettem a fáradtságot, hogy megkerültem a dombot, és fölülről mentem le, és ő ugyanúgy, és a suták is ugyanúgy lenti részt figyelték, az utat figyelték, mint eddig, és így lehetett egy 200 méterre megközelíteni, ahonnan már le tudtam lőni. A vadászat egy nagyon destruktív élvezet, mert az ember elpusztítja azokat az állatokat, amiket tulajdonképpen szépnek tart, sőt, azt hiszem a legtöbb vadász szeret is az állatokat, én is nagyon szeretem. Ezért mindig egy ambivalens érzés lelőni, és olyan kínos bűntudatszerűt érez az ember, amikor ott áll egy ilyen állatsorra, de azért lelövi újra, meg újra a legkövetkező. Nem minden állatra igaz ez, de egy szép szarvasbikát lelőni pont a bőgés idején, tehát az üzekedés vagy a párzás idején, az olyan ellenmondásos érzés, mert nagyon szépek, még holtunkban is nagyon szépek, királyiak, fenségesek. Ugye, és akkor kijön ide egy nyomoronc ember, és bele injektál egy darab ólmot. Furcsa. De azért kijön újra és újra, és újra megcsinálja az izgalomért, az elejtésért, ugyanakkor meg sajnálja. Igazán egyszer éreztem magam rettenetesen kellemetlenül, olyannyira, hogy akkor majdnem egy fél évig nem is vadásztam. Fiatal dámot lőttem egy spisszert, és ugye tűzben rogyott össze, és miután nyakon lőttem, szentül meg voltam róla győződve, hogy elpusztult, és nem mentem oda, mert még vártam más vadat, és 2 óra múlva mentem oda, és még akkor is élt, és a légcsövét talált el, és 2 órán keresztül fuldoklott a szerencsétlen állat. Természetesen megkapta a kegyelemlövést, minden. Akkor nem vettem a kezembe a puskát egy fél évig, mert nagyon üldözött vagy nyomasztott ez az élmény. Hát én nem szoktam társaságban vadászni. Inkább egyedül vadászom, legfeljebb egy emberrel, ami ad valami nagyobb mozgásteret, meg biztonságot, de ezek a csoportos vadászatok, itt a vadászat mindig háttérbe szorul, akkor evés van, ivás van, duma van, mászkálás van. A vadászat azért mégiscsak egy találkozás valami ősi dologgal, a természettel, a vadakkal, nem kell ahhoz emberi társaság. Nem gondoltam, hogy lejövök. Nem gondoltam. És hát ez már nem vadászat, tehát mégis vadászatnak szeretnék. Már csak azért is, mert most derült ki, ahogy lejöttem, hogy a jobb szemem annyira érzékennyé vált a
szélre és a hidegre, hogy gyakorlatilag nem tudom használni, és irgalmatlan fájdalmat okoz most is, hogy itt ülök a szélben, és miután jobb szemmel tudok csak célozni, hát ez gyakorlatilag lehetetlenné teszi a vadászatot. Feldolgozhatatlan, elképzelhetetlen. Nem lehet logikusan, racionálisan kezelni. Annyira nem végig gondolható a nem lét. Tehát, hogy mindent nem tudunk. Akkor hiszen mindjárt abban a világban élünk, amit magunk láttunk, amit magunknak teremtettünk. Ez nem elképzelhető, hogy nem vagyok. Nagyon sokan azért akkor hallja a történeteket, hogy valakinek sikerült, és akkor az marad meg. És akkor hisznek a csodákban. És hát mindig van, aki szállítja a csodákat, mindig vannak mesék. Az emberek nem tudják a racionalitásokat, tudomásul menni másban sem. És hát hogy ne keresne az ember itt valamit, amikor egy olyan végletes szörnyűséggel kerül szembe, hogy ő nem lesz. Azt ésszel, tudomásul venni, földolgozni, nem nagyon lehet. Sok filozófus azt mondja, hogy az egész filozófia nem létezne, ha nem lenne a halál. Azért szültük a filozófiát, azért születnek a vallások, azért töprengünk az ember, nem vagyunk képesek feldolgozni azt, hogy vagyunk, és a másik percben már nem vagyunk. Talán boldogok, akik hisznek, mert üdvözülnek, boldogok a tudatlanok, mert nem gyötrik őket kétségek. Lehet, hogy így van. Én nem szeretem ezt az utat. Tehát én azt gondolom, én azt vallom, hogy az embernek igenis mindent tudnia kell, és tennie is kell azért, hogy mindent tudjon. Nem szabad vakon menni dolgokba, még akkor sem, ha az könnyebb. Én nem tudom becsapni magamat, nem vagyok képes rá. Nem tudok hinni valamiben, nem hiszek, nem tudok nem látni valamit, amit látok. Nem tudok nem végig gondolni valamit, amit végig vagyok képes gondolni. Ezt én már rég feladtam, hogy becsapjam magamat. Ez az utolsó kincsem, és a legnagyobb kincsem, az egyetlen, amitől rettegek, a tudatomnak az elborulása. Vagy annak a feldolgozó apparátusnak a szétesése, ami bennem van, és ez már olyan kényszeres dolgokat eredményez időnként. Úgy érzem, hogy elfelejtek dolgokat, hogy nem jutnak eszembe dolgok, és otthon állandóan rohanok a lexikonhoz, és megnézem. Olyan dolgokat, amiket azt 30 éve nem tudok már, mert elfelejtettem. Hogy végig olvasom újra az Árpád-házi királyokat, valami belső késztetéstől vezéreltette, miért kell nekem ezt tudnom, és nem most felejtettem el. Csak mindig tesztelem magam. Szegény édesanyám így volt, és olyan fura saját magamon tapasztalni ezt. Ott feküdt az ágyban, ugye néhány évtizedig, és a feje fölött lógtak a képek, amiket talán már mutattam, azoknak a kastélyoknak a képei, ahol gyerekkorát töltöttem, tágabb értelemben családé volt. És mindig el kellett neki mondanom sorba, hogy melyik, mert elfelejtette. És ez annyira zavarta, hogy másnap akkor újra, és akkor légy szíves, és akkor újra el kellett mondanom, mert kapaszkodott az emlékekbe, kapaszkodott az értelembe.
És ezt most kezdem megérteni, ez miért fontos. Én is kapaszkodom. És az ember mindig kitalálja magának azt, hogy még sok mindent meg kell csinálnia. Azért nem halhat meg, nem választhatja a gyors halált. Van egy csomó ilyen üzleti ügy, ami nincs rendezve. Ugye, hogy jön át a bátyám Amerikából, hát őt meg kell várnom. Nem tehetem meg, nem lenne udvarias. Ugye, jött valaki, aki azt mondja, hogy megvenni az erdőmet, amit el akarok adni, mert mit csináljon a szegény feleségem vele. De csak 60 nap múlva lesz pénzem. Ugye 60 napig megint nem lehet meghalni. Most mindig jönnek újabbak, jön valami aljas támadás, és akkor az ember azt mondja, hát ez ellen még valamit tenni kell, az lemegy az idő. Korábban nekem az volt az álláspontom, hogy ezekkel nem kell törődni, és mindig előrángattam Ükapámnak a bölcsességét. 15 évig volt Magyarország miniszterelnök, és azt mondta, hogy ha sarat fröccsentenek rád, egyet ne csinálj, ne próbáld letörölni, mert összekened magad. Várd meg, amíg megszárad, és akkor lefordít, csak nekem most nincs időm megvárni. És ezért itt mást kell valóban tennem, és a lehető legmesszebb el akarok menni a jogi elégtétel vételbe. Sajnos mást már sok ok miatt nem tehetek, ugye, mert az, amivel megvádolnak, az nem kevesebb, amit leírnak, hanem hogy elloptam a kis vagyon néhány milliárdját valamikor, és most nyilván benne vagyok a KNTH ügybe is, mert ugyanaz az ember, Söntár Henrik mind a két helyen szerepel. Na most, mit érek egy helyreigazítással? Hogy magyarázzam meg a tanítványomnak? Egyenként beszéljek velük? Hogy magyarázzam meg, hogy nem úgy van? Hogy magyarázzam meg 800 pszichológusnak, ugye én vagyok a Pszichológusok Érdekvédelmi Egyesületének az elnöke, hogy az elnökötök nem tolvaj? Hogy magyarázzam meg az akadémia Pszichológiai Bizottságának, a Magyar Tudományos Akadémia Munkapszichológiai Bizottságának az elnöke vagyok? Hogy magyarázzam meg a tagjainak? Hogy magyarázzam meg a kollégáimnak? Szóval ezt nem lehet eltűnni. Ugye amellett tényleg régóta forr bennem az, hogy 91 óta nem beszéljük ki, hogy mi történt a kis vagyonnal. Én pontosan tudom, hogy mi történt az utolsó szögig. Tudom, meg azt is tudom, hogy az én kezemhez nem ragad semmi, de hogy engem összemosnak azokkal, akik benne ténylegesen ellopták úgy, ahogy van, 96 és 2000 között az utolsó szögig. Hiszen, hogy ezekkel együtt emlegetnek engem, ezt fölháborít. Ugye mi történt? És ezt röviden elmondom. Volt egy zseniális ötlet, mi legyen a kis és úttörő vagyonnal, összegyűjteni egy alapítványba az egészet, 89-es ötlet, és rögtön szétosztani a kisvezetők között, akik kis alapítványokat csinálnak mindenütt. Ennek nem tudom ki volt a kitalálója, de a véghez vivője Králikné Cser Erzsébet volt, ifjúsági kormánybiztos, aki ezt aláíratta a kormányváltás utolsó pillanatában, anélkül, hogy a kormány jóváhagyta volna, aláíratta a miniszterelnökkel. Ugye most vitatják is, hogy ez érvényes vagy sem. És akkor létrejött egy alapítvány, Králik Erzsébet vezetésével természetesen, aki elkezdte szétosztani a kis vagyont, és ebben nagyon sok minden volt. Ugye Szörényszán eltűnt 10-valahány rózsadombi lakás, ingatlan egy év alatt, akkor jutott hozzá Kiss Péter a hotelifjúsághoz. Mi nem beszélünk a jelenlegi kabinetminiszterről, aki ténylegesen úgy elvitte a hotelifjúságot, ahogy kell. És azért 93-ban még a Magyar Narancs ezt hosszú folytatásokba közölte. Aztán elcserélte a Panoráma szállóval, szőrén is, milliómos lett belőle, amerikai méreteknél. Ugye, tehát elindult ennek a széthordása. Azok az ingatlanok, amiket akkor szétosztottak különböző vidéki alapítványoknak, 20 darab körül van.
egyetlen egy nem szolgálja ma az ifjúság célját, egyetlen egy olyan nincs, amely ne lenne magánkézben. És azokban a szállodákban tudja, mikor kerül be gyerek, ha pedofil vendég van. Ennek a betetőzés lett volna az alapítvány teljes tönkretétele, Kunos Péter és Králiki-Cser Erzsébet aláírtak egy szerződést, megint egy szabálytalan, amiben hitelt adott volna az Agrobank egy alapítvány építkezés, az, ami nem alapítványi telken történt volna, és hát olyan helyen, ahol az biztos tönkre menés, notabene 200 milliót adott a kormány az alapítványnak hitelt, Kunos adta, mint államtitkár, azonnal betette a bankba, akkora már ő volt a banknak a vezető, soha az alapítvány nem is látta a pénzt, ezzel kezdődött. És akkor 91 áprilisában a kormány kinevezett egy kuratórium elnököt, a dr. Okos Vát, és engem fölkért a kormány, pontosabban Botos Balázs, hogy mint tanácsadót kezdjem segíteni a munkákat, és hát egy katasztrófa volt. De megállítottuk. Tehát mi azt a széthordási folyamatot, ami 95, igenis megállítottuk. A fordítottját csináltuk, mint amiről most beszélnek. Ugye meg kellett teremteni az önálló létalapunkat, ezért szállodákat hozottunk, rendes szállodát vásároltunk, és akkor jött egy lehetőség, hogy meg lehet venni egy olyan területet a Tisza-tó partján, ahol 1000 telket lehet létrehozni, de ezt közművesíteni kell. És ennyi pénze már nem volt az alapítványnak, megvenni meg tudtuk, de a közművesítéshez kellett hitelt fölvenni, amit a hamozás nélkül meg is kaptunk, tehát ebből látszik, hogy a projekt megalapozott volt, hiszen látták a kibontakozás lehetőségét, és ezt elkezdtük csinálni. Ugye 93 őszén úgy nézett ki, hogy gazdaságilag az ország elindul fölfelé, utólag vitatják, hogy ez egy mesterséges gerjesztés volt, de érdektelen. Az emberek vásároltak, ment fölfelé. Úgy tudtuk, ugye benfentes információ, hogy kiemelt üdülőterületén nyilvánítják a Tiszapart és környékét, aztán később meg is történt, tehát minden tökéletesnek látszott, meg lehet csinálni. Hát 94-ben ugye bevágott a menkő, a politikai változás, és akkor belépett a politika nevezetesen, hogy meg akarták semmisíteni az alapítvány vezetését, miután az ugye nem baloldali volt, enyhén szólva, ez tényleg igaz. És Horn Gyula kijelentette, hogy zároltatni fogja az alapítvány vagyonát, ezt a BIT fiataloktól visszatérve, ezt mondta, amire azt válaszolta még akkor Fodor Gábor, hogy akkor Horn Gyula először a polgári törvénykönyvet írja át, mert nem lehet egy alapítványi vagyon zárni, és mi köze hozzá a miniszterelnöknek. És ez az éles válasz jelzi, hogy itt elindult egy harc az SZDSZ és az MSZP között, hogy kié lesz az alapítvány és az a vagyon. Természetesen nem tudta zároltatni a vagyon, de azt megtette később egy abszolút törvénysértő kormányrendelettel, és ezt MSZP-s jogtudósok, Forgács Imre barátom is elismerték, hogy ezek hirdetik, hogy az alapítvány nem jogképes. Mert lemondott az elnök és elment nyugdíjba. Azt kell tudni, az alapítvány elnökét a kormány nevezik ki. Tehát egy gyönyörű csiki-csuki, én nem nevezem ki, mint kormány, az elnököt, és azt mondom, hogy nem jogképes, mert nincs elnöke. És ezt addig húzom, ameddig akarom. Na hát ettől bedőlt minden. Ugye az Értékforgalmi Bank azt mondta, és hivatkozott egy paragrafus, vagy egy passzusra benne volt a szerződésben, hogy most kéri vissza a teljes hitelt, mert megrendült az alapítvány helyzete. Hát tényleg megrendült, de nem jogképes, ha zárolni akarják a vagyonát. De megállapodtunk az Általános Értékforgalmi Bankkal, egy tökéletesen normális egyesség született, aminek a parafálását megakadályozta a Fodor-féle társaság, mert még nem dőlt el a harc, hogy övék lesz az alapítvány, vagy a BIT, végül is a BIT szerezte meg. Most ezután következett a nihil, egy év tökéletes ex-lex állapot, amiben a régi kuratórium már nem volt hajlandó részt venni, az emberek fölmondtak és elmentek, oda jött egy Balladi Kommandó nevű, nem tudom, hogy kik voltak, egyszer fölmerült egy Balladik nevű ember, akit oda küldtek vezetőnek, aztán el is tűnt egy 3-4 év múlva, miután kirámolt minden iratot és minden egyemet. Akkora lejárt a kuratóriumnak a
kinevezés. És akkor kineveztek egy új kuratóriumot, és azt mondták, hogy Jézus Mária, innen mindent elloptak. És akkor jelentek meg özönnével az újságcikkek, hogy 1,5 milliárd forint hiányzik az alapítványi vagyonból. Hogy jött ki a 1,5 milliárd forint? Rém egyszerűen. Volt egy vagyonértékelés. Mi mennyit ér? Amit 93-ban csinált. Ő csinálta 96-ban egy másik vagyonértékelést, ami 1,5 milliárdra esett, de ugyanazokra a vagyontárgyakra. És aztán akkor eltűnt 1,5 milliárd, ez egy vicc. De akkor kellett csinálni egy harmadikat, amelyik meg 3 milliárddal többet jelent, és akkor mindjárt meg is került volna. Egyébként 2 év múlva csináltak egy rendes vagyonértékes, ahol visszaállították ezeket az értékeket. Ugye elindult egy boszorkányozás, egy irgalmatlan cirkusz, aminek sok undorító része volt, de nem tűnt el az alapítványi vagyon. Az Abács-Szalóki projekt, és utána lehet nézni, több 100 millió forintos nyereséget okozott. Sajnos nem az alapítványnak, hanem azoknak, akiknek az utolsó szögig átjátszották 98-ban, közvetlenül az új politikai változás után, az akkori kuratórium a teljes Abács-Szalóki projektet kisöpörte, az alapítvány összes más ingatlanával együtt átadta egy Kft-nek. És miután már úgy szól az áfa törvény, hogyha apportálok ingatlanokat, akkor az áfa köteles, és azt annak kell fizetni, aki apportálja, és az áfát azt kapja vissza, akihez került az ingatlan, az összes készpénzt is átsöpörték egy Kft-be. És azok biztos, hogy 1 milliárd forint fölötti értéken adták el az Abács-Szalóki telkeket. Ki volt ennek az egésznek a végigvívője? Az a Varjú László, aki jelenleg az MSZP-nek pártigazgató vezető, és végig az alapítvány kuratórium elnöke volt. A Magyar Hírlap most azt az arcátlanságot írja, velem összefüggésbe hozva, hogy a vizsgálat aztán elakadt, mert a szálak túl magasra mentek. Bizony elakadt a vizsgálat 2002-ben, mert a szálak túl magasra mentek, csak ez a vizsgálat nem én ellenem irányult, és nem az ellen, a kuratórium ellen irányult. Ezt a vizsgálatot 2000-ben a Fidesz kormány indította el a Varjúék ellen, ami 2002-ben egyszer csak elakadt. Aztán hát igaz, hogy nincs meg semmi, de bűncselekmény sincs. Ugye? Na most, hogy ezt az aljasságot képes valaki megtenni, hogy engem összemos én 91 és 94 közötti tevékenységemet összemossa ezzel a disznósággal, ami most történt, ez elfogadhatatlan. És az is elfogadhatatlan, hogy ezek az emberek ott röhögnek, akik tényleg kipakolták az egész alapítványt, és ott ülnek pártpozíciókban, állami pozíciókban. Mondom, a Varjúnak van miről beszélgetni a Kiss Péterrel, hiszen az alapok megteremtésén együtt fáradoztak. Ez sok. Olyan ostoba a cikk, a kötőszavak nem igazak benne. Ugye nem én voltam a főszereplője a cikknek, hanem a Schönthal Henrik. És hát az a szép végeredmény, hogy akkor én biztos a KNH ügyben is benne vagyok. Ami igaz, benne vagyok, ellopták a pénzemet. A KNH Equities elloptak pénzemet, nem akarja visszaadni. Jól ismertem. Kulcsát, ismerem a Kulcsát, jól ismerem a Rejtőt, és tanácsokat is adtam neki. Ugye én vagyok az a tanácsadó, aki aztán mindig kikerül a napfényre, miközben háttérben vonul, aki a tanácsokat kapta. Persze. Meg hát sok mindent tudok, ami nem azt jelenti, hogy én csináltam. Most ezeknek egy részét még a halálom percében sem mondhatom el, mert köt engem a tanácsadói tisztem, akik mint tanácsadóhoz fordultak hozzá, nem fecseghetem ki a titkait. De hát azért ugye, ami ezen túlmegy, az teljesen világos, hogy ebben a politika a feje tetejéig be van sározva. Az igazi nagy dolgok, azok 2002 áprilisa után történtek. Akkor megváltozott az egész ügylet.
És ez a hirtelen bezúdult új politikus társaság használta a Kulcsát, amire persze a Kulcsában volt erre ambíció. Hát ő intenzíven részt vett az MSZP kampánypénzeinek összegyűjtésében, és bizonyos személyek kampányában közvetlenül gázolta, gályézolta. Ugye, és nagyon sokféle kapcsolatot épített ki. Onnan tudom, mert nekem kellett tisztáznom a két MSZP-s kijáró közötti viszonyt, hogy nem mind a kettő cseszegesse azt a céget, amelyiknek én a tanácsadója vagyok. A másik kijáró az Erős János. És akkor megszaladt a gép, és azt hitte az Attila, hogy most már nincs határ, mindent meg lehet csinálni, mindent meg tud csinálni. És akkor szabadult el ez a dolog. Ja. És nekem személy szerint annyi részem van belőle, hogy nem adják vissza a pénzemet, több mint 40 millió forint. A kampányidőszakban a Fidesz sem tudta nélkülözni Kucsárnak a segítségét. Az volt a kitaposott út, az volt a járható út, onnan lehetett pénzeket úgy körbe mozdítani, hogy valahol elvesszen a nyom, és valahol visszajönnek a pénzek. Az, hogy miért kellett nekik ugyanabba a Svájcba tartani a befőttet, ezt nem tudom megérteni. De hogy meg volt róla győződve, hogy őt, ezt lehet, hogy még mindig megvan róla győződve, hogy őt végül is meg fogják menteni, az biztos. Magához vonzotta olyan embereknek a tőkéjét is, akiktől akár tartania is lehetett. Ezeknek fizetni kellett. Akkor is, ha nem jött be a deal. Tehát itt nagyon sok pénz kiment a betéteseknek, akik most hát nyilván már ezt tagadják, de hát valószínűleg megvannak a nyomai. Ugye? Tehát ebből a szempontból ez azért egy pilótajáték is volt. Tehát ott elment a pénznek egy jelentős része. Nyilván investált a politikába egy csomót, ez a második része, és hát aztán, amikor arról beszélnek, hogy 3-4-5 áttételen keresztül jutott el a pénz a végcélhoz, mégis mit gondol, hogy ez a 3-4 áttétel, ez ingyen van? Mindenki, aki ott volt a sorba, az leszedte belőle a maga pénzét. Mert ez így megy. Ez csak egy tiszta jogi eset, csak nem lehetett elítélni. Na de ő is adott pénzt pár célokra. Kérem szépen, a disznóság ez a része. Csak a saját pénzét annak adja, akinek akarja. Szíve joga támogatni. A disznóság, hogy azokat nem ítélték és nem csukták le, akik kizsarolták belőle a pénzt. Tehát az egy botrány. És azt hiszem, hogy valami hasonló lesz ebben az esetben is. A közbűntényes rész megmarad. Az, hogy ez milyen kört érint, azt ma még nehéz meghatározni, de biztos, hogy szűkre akarják szabni. És ahol ez politikumot érint, ott lesznek a határok. Előbb-utóbb úgy fog fordulni, hogy azért nem véletlenül ugyanaz a pofa, meg ezek már a kis vagyont is. Ugye hát ez biztos a KNH-ban is jól járt, hiszen ez ismerte a Söntárt már 92-ben is. Ugye így forog a dolog. Csak hát én a botnak nem ugyanazon a végével találkoztam, mint a Söntál a KNH Equities ügyben. Ugye, ha egészséges lennék, hát boldogan hadakoznék és viaskodnék. Vagy nem csinálok semmit, mert nem ér az egész semmit. Most ezt olyan aljas dolognak tartom. Szóval olyan, és tudom, főleg azt, hogy nincs is súlya az ő számára, Szakonyi Péternek, aki a fenének hívják ezt. Kellett valamit írni. És akkor minek dobjon be egy kis mocskot. És ő le is tudta a dolgát, vidáman issza a sörét, és megírta azt a 2 flekket, amit elvártak tőle, vagy 3.
A magyar sajtó alaposan megváltozott az elmúlt 15 év alatt. Vagy nem. Ahol Eötvös Pál lehet az ország első lapjának a főszerkesztőt, azért nagyon sok minden nem változott. Megvan nekem, mint hogy bárki másnak, aki megvette a jegyzőkönyve Politikai Bizottság 1989-es üléseinek, ahol az egyik szereplő Eötvös Pál. És arról beszélnek, hogy Nagy Imrét hogyan kell dezaválni. Ezt vezeti elő a Grósz Károly. Hogyan kell dezaválni, hogy kell elterjeszteni, hogy nem volt magyar állampolgár, hogy csekista volt, hogy az orosz, szovjet kommunista párttagja volt. Na most, ez mindez a Nagy Imre temetés előző napján. Aki ebben tevékenyen részt tudott venni, és ezt tudta tervezni, hogy hogyan kell ezt aljas módon elhinteni. Most függetlenül ebből mi igaz, vagy mi nem. És az ma is elnök főszerkesztője lehet egy lapnak, az miért csodálkozunk, hogy megjelenik az Árteller levél? Hát semmi más nem történt, a logikus folytatás, annak 89-ben csinál. Mint hogy az egész irodalommal kapcsolatban azt gondoltam, általában a kutál kapcsolatban, hogy leveszik ezt a rettenetes fedőt, amit ráerőltettek erre az országra, Révai, majd Acél, és mit tudom én még ki, akkor előjönnek az igazi tehetségek, előjönnek az izgalmas dolgok, előjönnek a tiszta alkotók. Mi jött elő? A hányás jött elő. Ugye megjelentek a jobb oldalon, a nemzeti oldalon, vagy konzervatív oldalon, rettenetes, tehetségtelen, gátolatlan, ostoba, törekvő emberek, akik tele böfögték a sajtót. És ugye ez nekem sokkal jobban fáj. Megmondom őszintén, hogyha baloldali vagy szélső baloldali termékben olvasok rosszat, ez egyrészt dühöt ébredt bennem, de egy csendes elégtételt is. Hát persze, mert ilyenek vagytok. De amikor nap mint nap egy keserves küzdelmet jelent nekem átrágnom a magyar nemzetem olamat, ugye azért, mert azért, mert rossz. Nem tudnak írni, akik írják, és nincsenek gondolataik. Itt ne keverjünk össze a dolgokat, ne keverjük a monarchia vagy a két világ között időszak baloldalát, Isten, ne keverjük össze avval, ami most a baloldalát. Baloldali tehetségek és baloldali úri emberek írtak, jobboldali tehetségek és nem tehetségek, és jobboldali úri emberek és nem úri emberek ellenében. De egy másik baloldal volt az egész nyugat, és sok év, hát hol van ez? Nincs szakmai közélet, tehát ami izgalmat teremtett régebben, hogy cikkeken lehetett vitatkozni, a szörnyű Kádár korszakban lehetett cikkeken vitatkozni, néha egy lapot elsöpörtek, mozgó világot, vagy tisztatát. De hát azért lehetett, és ugye talán a leszorítottság miatt, meg amiatt rá volt kényszerítve az ember, hogy árnyaltan fejezze ki magát, vagy burkolta fejezze ki magát, sokkal mívesebb írások szedtek, és volt egy szakmai közélet, ahol ahol megmérettettek emberek, és elismerték, aki jól írt, és tessék írt, és megmondták, hogy félsz másnak. Ma ez nincs. Ugye valaki azt mondta, még 97-ben, hogy ma már nincsenek újságírók, hírszerzők vannak. És igaza volt. Ugye hát ezek megírják a magukét, le tudják, passz, nincs vita, nincs visszajelzés, csak lojalitást várnak el tőlük, hogy a irányvonalához, vagy ahhoz a politikai irányvonalhoz alkalmazkodjon. Ez megszünteti az önkontrollt, megszünteti a külső visszajelzést arról, hogy amit ír, az milyen, ugye, és egyfajta süketséget eredményez. Biztos nem tesz jót az egészségemnek sem, de ez már kevés érdekel. Engem csak nincs. De tisztázni akarja. Meg kell tennem azok miatt, az emberek miatt, akik szeretnek, vagy tisztelnek, vagy ismernek egyáltalán. Hát azért nem lehet valakit ilyen felismeretetesig betenni sárral, és aztán odébb állni.